jöttél, nem virággal. Feleseltél a más világgal. Aranyat ígértél nagy zsákkal anyádnak, és most itt csücsülsz, mint fák tövén a bolondgomba. Így van rád, akinek van gondja. Be vagy zárva a hét toronyba, és már sohasem menekülsz. Tejfoggal, kőbe, miért haraptál? Miért siettél, ha elmaradtál? Miért nem éjszaka álmodtál? Végre, mi kellett volna? Mondd! Magadat mindig kitakartad. Sebedet mindig elvakartad. Híres vagy, hogyha ezt akartad. S hány hét a világ, te bolond. Szerettél. Magához kifűzött. Bujdokoltál. Vajon ki űzött? Győzd, ami volt, ha ugyan győzött. Se késebb, mint se kenyered. Be vagy a hét toronyba zárva. Örülj, itt van egy puha párna. Hagyd szépen a fejedet. Az évek jöttek, mentek, elmaradtál emlékeimből lassan. Elfakult arcképed a szívemben. Elmosódott a vállaidnak íve. Elsuhant a hangod, és én nem mentem utánad az élet egyre mélyebb erdejében. Ma már nyugodtan ejtem a nevet ki. Ma már nem reszketek a tekintetedre. Ma már tudom, hogy egy voltál a sok közül. Hogy ifjúság, bolondság. Ó, de mégis... Ne hidd szívem, hogy hiába volt és egészen elmúlt. Ó, ne hidd! Mert benne vagy te minden félrecsúszott nyakkendőmben, minden elvészett, elvétett szavamban, minden eltévesztett köszönésben, és minden összetépett levelemben is. Egész elhívázott életemben.
élsz? És uralkodol? Mint elátkozott királyfi túl az óperencián, él magában, falujában Pató Pál úr. Ogormán. De más lenne itt az élet, ha egy ifjú feleség? Közbevágott Pató Pál úr. Ráérünk arra még. Roskadó félben van a ház, hámlik le a vakolat, és a szél egy darab födéllel már tudj is te, hol szalad. Javítsuk ki, mert ma holnap pallásról néz be az ég. Közbevágott Pató Pál úr. Ráérünk arra még. Puszta a kert, ehelyett a szántóföld szépen virít, termi bőven a pipacsnak mindenféle nemeit. Mit henyél az a sok béres? Mit henyélnek az ekék? Közbevágott Pató Pál úr. Ráérünk arra még. Hát a mente, hát a nadrág, úgy megritkult olyan ó, hogy szúnyoghálónak is már csak szükségből volna jó. Híni kell csak a szabót, a posztó megvan véve ré. Közbevágott Pató Pál úr. Ráérünk arra még. Életét így tengi által. S bár apái nékie mindent oly bőven hagyának, soha sincsen semmilyen. De ez nem az ő hibája. Ő magyarnak születék, s hazájában ősi jelszó. Dőltömre tök mag Jankók lesnek.
úgy szeretnék gyáván kihunni, és meg kell maradnom Herkulesnek. Milyen hígfejűek a törpék! Hagynának egy kicsit magamra, Krisztus úgyse magam megtörnék, de... De nyelvelnek, zsibongnak, űznek, és neki hajtanak önvesztükre mindig új hitnek, dalnak, tűznek. Szeretném már magam utálni. De Istenem, ők is utálnak. Nem szabad, nem lehet megállni. Szeretnék fájdalom esetten bujdosni, szökni, sírni, fájni. De hogy ez a csürhe ne vessen, szegény muszáj Herkules állom. Győzöm a harcot, bús haraggal, és késik az álmom, és a halálom. Sok senki, gnó, nyavajás, talmi, jó lesz egy kis hódolás és csönd. Én nem fogok sose meghalni. Már egy hete csak a mamára gondolok mindig. Meg-megállva. Nyikorgó kosárral ölében ment a padlásra, ment serényen. Én még őszinte ember voltam, ordítottam, toporzékoltam. Hagyja a dagat ruhám másra, engem vigyen föl a padlásra. Csak ment, s teregetett némán, nem szidott, nem is nézett én rám, s a ruhák fényesen suhogva keringtek, szálltak a magosba. Nem nyafognék! De most már késő. Most látom, milyen óriás ő. Szürke haja lebben az égen.
kékítőt old az ég vizében.